Tisztelt igazgató úr, tanáraink, kedves vendégeink, és persze kedves végzős társaim, barátaim! Van valami furcsa ebben az ünnepélyességben, van valami törhetetlen patetikusság ezekben a percekben, van valami abszurd ebben a kezdőmondatban. Holott az ügy maga, amiért mindnyájan itt vagyunk, egyáltalán nem formális, sőt, rendkívül személyes. Persze mindannyian önkéntelenül viszonyulunk ennyire ceremoniálisan ehhez a naphoz, hisz van a személyességnek, a természetességnek egy olyan foka, amelyet az ember nyilvánosan nem igen enged meg magának. Most azonban kérem önöket, kérlek benneteket, hogy engedjétek meg nekem, hogy egy árnyalattal közelebbről szóljak. Ha őszintén szeretnék elköszönni, neveket kellene sorolnom, rengeteg nevet, hisz nem jön a számra valahogy, hogy búcsúzom tőled iskolám, hogy elhunyt reneszánsz költő szellemét idézzem. Nem megy a viszony feltárása egy intézménnyel, egy rendszerrel, egy eszmével, falakkal. Végtére azt sem tudom, hogy tegeződünk-e, mármint a falakkal. Aztán persze ez is mellébeszélés, mert hogy ne volna viszony. Minden keret, minden rendszer, szabály, korlát és intézmény a saját kritikusait neveli fel, és a saját kritikusai nevelik fel őt. Korszakot alkot, és hagyja, hogy az ő korszakait alkossák. Mi, végzősök, azt hiszem mindnyájan ezen voltunk, hogy tágítsuk a keretet, üssünk réseket. És ez a keret néhol ilyen, néhol olyan körülmények között, de tágult. Befértek világok, születtek korszakok. Azt kell talán megérteni, hogy nem nagyra vágyás, hanem természetes emberi igény a kérdezés, a küzdés, a világon való változtatás, még akkor is, ha kicsiben játszunk, és ez a világ egy mikrovilág, a Janusz. De hát, hogy is mondhatnánk, hogy kicsiben játszunk? Talán nem is játszottunk még soha nagyobb térben. Látjuk a súlyt, nem is bírjuk hová tenni, helyezzük ide-oda, fényképezőgépek memóriájába, gratulációkba, ajándékozásba, sokfogásos ünnepi ebédekbe. Grecsó Krisztián azt mondta a Januszos Művészetek hetén, hogy mi végzősök még pár napig képezzük legendáinkat, létrehozzuk saját világainkat, még benne élünk egy bizonyos vérkeringésben. Aztán majd csak az emlékek maradnak, a történeteké merevedés, anekdotákba kövülés, néhány dokumentált pillanat. Azt kérdeztem magamtól, hogy vajon mi hátrahagyunk-e ilyen történeteket? Túl minden objektív, mérhető érdemen váltunk-e valamilyenné? Néhány perc múlva itt díjakat fognak kiosztani tanulmányi eredményért, versenyhelyezésért, példás magatartásért. Tudhatjuk mindannyian az iskola és diákjainak jeles eredményeit, hírét, rangját. Néhány hónap múlva az iskolában látható büszkeségtablót megtöltik majd a fotók. Ezek hihetetlen teljesítmények, elképesztő eredmények, pontosan mérhetőek. De vajon tettünk-e valamit, ami nem mérhető? Valamit, ami felbecsülhetetlen? Nyomot hagyunk-e úgy, mint emberek, mint autonóm vagy közösségi személyiségek? Tudtunk-e érvényes utat járni olyan minőségünkben, amit számok nem mutatnak ki, amit nem lehet visszakeresni semmilyen évkönyvben és táblázatban? Én valahol csalódottan érkeztem 6 évvel ezelőtt ebbe az iskolába, hisz nem vettek fel a Roxfordba. Aztán teltek az évek, és rájöttem, hogy bizony itt is vannak boszorkányok. Komolyra fordítva a szót, csupa olyan dolog történt, ami miatt most ilyen lettem, amilyennek láttok, ismernek és ismertek. Más szavakat használnék most, más hangon beszélnék, más döntéseket hoznék a mindennapjaimban, más értékek lennének fontosak, hogyha ezzel a már említett, nem mérhető tulajdonságokkal nem hatottatok volna rám. Hordozlak titeket magamban. Amit ez a 12. évfolyam talán egész 4 és 6 évével üzenni tudott, mindamellett, hogy valóban nagy eredményeket ért el, és nem hozott semmilyen értelemben szégyent a gimnáziumra, az, hogy néha elfelejtette, hogy hogyan is kell viselkedni. Nem tekintett elitintézményként gimnáziumára, vagy elitdiákként önmagára. Természetes maradt. Az iskola elvégre olyan, amilyenek vagyunk, mi döntünk az arculatáról.
Ha ezt a döntési jogot átruházzuk, és mi leszünk olyanok, mint egy iskola, akkor mindannyian ugyanolyanok leszünk. Sorozatgyártottak, tanulók, elitek. Merjünk különbözni, legyünk bátran másmilyenek, leginkább természetes, húsvér, piszkos, olykor hibázó, de gondolkodó emberek. Mi ezt hagyjuk itt, ezt a gondolatot, azt hiszem. Köszönöm, hogy közétek tartozhattam. Ha van januszistaság, akkor nekem ti voltatok, önök voltak. Például az olyan osztályfőnökök, mint Szalainé Weber Mária, aki édesanyánk helyett olykor édesanyánk volt, vagy az olyan tanár egyéniségek, mint Radics Ágnes, akitől messze nem csak irodalmat, hanem látásmódot, életszemléletet tanulhattunk, és az olyan igaz barátok, mint Molnár Kristóf, Óbert Dávid, Bárics Noémi, Süveges Gábor, Madár András, Kardos Ábel és Csetes Homa. Folytatni szeretném a sort, de nincs idő. Nincs idő, de ti folytassátok. Én most visszaállok közétek a Griffendale-be.